Bábiné Szofrid Gabriellával beszélgetünk a mai napon, amikor is Pest megyében bemutatták a 2010-es országgyűlési választáson induló fideszes jelölteket, és ön is indul fideszes színekben. Arra szeretném kérni, hogy pár szóban mutatkozzon be, és a választókörzetét is mutassa be. Bábiné Szofrid Gabriella vagyok, Vácott születtem, ott jártam középiskolába, oda mentem férjhez, a 3 gyermekem ott született, a férjem szülei a mai napig ott élnek, választókerületünk 3 településből áll, Vácból, Sződligetből és Gödből. Én Sződliget polgármestere vagyok 2006 óta, és igyekszem a legjobban tenni a dolgomat, és lehetséges országgyűlési képviselőként is így szeretném képviselni ezt a 3 települést. Melyek a legnagyobb problémák, amelyek a választókörzetet érintik? Az országos problémáktól a mi választókerületünk sem menekült meg annak ellenére, vagy talán éppen azért, mert közel van a fővároshoz, mint agglomerációs település. Nem olyan rég hallhattunk arról, hogy Vácott a G Váci gyárát, a mi váci izzónkat bezárják, több mint 750 munkahelyet szüntetve meg ezzel. Ez bizony nagyon-nagyon komoly problémát jelent nem csak a Vácnak, Gödnek és Sződligetnek, hanem a környező kis településeknek is, hiszen az eddig nem túl jelentős munkanélküliség most bizony nagyon jelentőssé fog válni. Melyik azok a teendők, amiket egy sikeres választás követően mindenképpen meg kell tenni? Hát mindenféleképp a gazdaságot élénkíteni kell, a munkahelyteremtést kell ösztönözni, a családbarát politikát kell mindenféleképpen forszírozni, hiszen látszik, hogy most azért a gyermekes családok mekkora terhek alatt próbálják úgy nevelni a gyermekeiket, hogy jó felnőttek legyenek belőlük majd, és a nyugdíjasok kérdését is természetesen kezelni kell. Köszönöm szépen, és sok sikert kívánok! Köszönöm.